Oroszországban mindig kemény a tél, ez a földrajz sorsa. A 2025-ös tél azonban nem csak havat és jeget hozott, magával hozta a teljes összeomlást. Nézzük meg most Moszkva eget. A járatkövető oldalak szerint több mint 100 járatot töröltek a főváros repülőterein, több ezer utast hagyva a helyszínen. A Vanukovo repülőtéren a személyzet megpróbálja megtisztítani a kifutópályákat a hótól, de ez nem elég. Miért? Mert Oroszországban már nem természetes tél van. Oroszország egy tökéletes vihar kellős közepén van, amely Ukrajna dróntámadásait szibériai hideggel ötvözi. Az égből hulló hó utakat zár le, miközben Ukrajna kamicazi drónjai sorra felrobbantják az országot fűtő energiatermelő létesítményeket. Vladimir Putyin a történelemkönyvekben azt olvasta, hogy Winter tábornok mindig védte Oroszországot. De ma ez a tábornok a Kreml felé fordította a csövét, mert Putyin eltemette az ország teljes költségvetését, minden energiáját és minden erőforrását az ukrajnai háborúban. A hókotró üzemanyagát tankokra, az infrastrukturális költségvetést rakétákra, a javítócsapatokat pedig a frontvonalra irányították. Ennek eredményeként Moszkva luxus sugárútjaitól Jakudia fagyos falvaig az egész ország ugyanerre a sorsra jut. A repülőgépek nem szállhatnak fel a fővárosban. Szibériában csend van a kazánházakban. Az Eurál-hegységben bezártak a gyárak. Ahogy a támadások elszenvedik az erőműveket, az orosz tél beszivárog ezeken a repedéseken és megfagyasztja az országot. Az emberek megfagyása puszta részlet Putyin győzelem iránti megszállottsága mellett. Ma a Mr. Warlockban arról a nagy összeomlásról fogunk beszélni, amelyet Putyin háborús vágya tett védtelenné, drónok és jég zúzta szét. Oroszország infrastruktúrája a Szovjetunió fáradt öröksége. És ez az örökség tűzte ki a fehér zászlót 2025 telén. Ugyanez a jelenet látható mindenhol Moszkva külvárosaitól az Eurázsiakig. Forró víz gejzírekként tör fel az utak alól, az utcák percek alatt jéggé válnak, az épületek pedig megrepednek a hidegtől. Miért nem javítják meg őket? Mert a vízvezeték szerelők, hegesztők és mérnökök, akik megjavíthatnák ezeket a csöveket, jelenleg Ukrajna lövészárkaiban halnak meg. Az infrastruktúra felújításához szükséges rubelmilliárdokat hiperszonikus rakéták gyártására költötték. Miközben Putyin azzal fenyegetőzik, hogy Európa befagy, saját városaiban a központi fűtési rendszerek összeomlását nézi. A háború nem csak a katonákat, hanem a városi szolgáltatásokat is elnyelte. Az orosz nép középkori körülmények között él modern városokban, lakóházakban. Amikor a központi rendszer összeomlik, túlterhelik az elektromos fűtőtesteket. Ezúttal a transzformátorok robbannak fel. Oroszország dominó hatást tapasztal önmagában, de legalább a városokban van hang, füst, káosz. De mi a helyzet azokkal a távoli vidékekkel, ahol még a hang is megfagy, az állam sorsára hagyatkozva? Ott kezdődik az igazi tragédia. Most menjünk a térkép legszélére, Jakudiába, Oroszország legnagyobb, de területét tekintve legelhagyatottabb régiójába. Itt a hőmérők 56 degcéot mutattak. Vacsaszlav Joljanov, regionális energiaügyi miniszter a kamerák elé állt és elismerte: a vállalatok nem tudnak fizetni. Elfogyott a szén. A szállítások leálltak. Mely régiókban? A Aldanszki, Csurupcsinszki, Tatinszki. 6 hatalmas régióban kimerültek a széntartalékok. Akkor ki a felelős? A magánszektor? Nem. A legnagyobb eladósodott intézmény az állam saját vállalata, a ZERS. Az állami vállalat nem fizet a szénbányának. A bánya nem szállít szenet,
És a polgárok szenvednek. Az állam tartozik az államnak, és a rendszer le van zárva. Bizonyítékot akar? Nézzük csak a Kobajszki régióban található Sangar települést. 2 hatalmas kazánházat zártak le a Szaka Energia szolgáltató vállalatnak fennálló tartozásaik miatt. Az Alenyuk településen még rosszabb a helyzet. A fűtési szezon kezdete előtt szükségállapotot hirdettek. Miért? Mert az aldanszkiji adminisztrátorok csak a Moszkvától várt szénvásárlási összeg harmadát tudták megkapni. Novemberig elég szénük volt. Ez a dátum már elmúlt. Mit égetnek most? A bútoraikat vagy a reményeiket? A kétségbeesés olyan mértékű, hogy a Csurupcsi régió tisztviselői által a nyilvánosságnak adott tanácsok viccnek hangzanak. Ne fűtsék a kulturális központokat, sportcsarnokokat vagy a közigazgatási irodákat. Takarítsanak meg az energiával. Képzeljenek el egy olyan államot, amely annyira tehetetlen, hogy nem tudja fűteni a saját járási közigazgatási épületét, a saját iskoláját. Jakutszkenerg vezetője ősszel figyelmeztetett. Hosszú és kemény lesz a tél. De senki sem jósolta meg, hogy 42 dekcéon az állam teljesen leállítja a fűtést. A Kreml médiája propaganda címeket közöl hősies orosz munkásokról, akik még 50 dekcéban is dolgoznak. A valóság azonban ez. Tixi faluban az iskolák zárva vannak, az óvodák keményre fagytak és a csövek megrepedtek. A válság nem korlátozódik a hidegre. Szibériában is elfogyott a benzin. Szibériában, az olaj hazájában. De a Vabekovszki kormányzó könyörgő levelet írt Moszkvának. Az emberek nem találnak benzint az autóikba. Csak a rendőrök és a mentők kapnak üzemanyagot. Miért? Mert Ukrajna a háborút Oroszország szívébe sodorta. Ukrán drónok szisztematikusan támadják az orosz finomítókat. A Reuters szerint Oroszország finomítói kapacitása 20%-kal csökkent. Zalinszkij ukrán elnök szavai visszhangoznak a szibériai üres benzinkútnál. Oroszország energiaszektora fogja megfizetni a háború árát. Oroszország költségvetése minden egyes, az ukrán fronton leadott golyóval olvad. De a probléma nem korlátozódik az energiaszektorra. A Moscow Times december 25-i elemzése szerint Oroszország teljes ipari termelése novemberben 0,7%-kal esett vissza éves szinten. Ez az ágazat első zsugorodása 2023. februárja óta. Míg a feldolgozóipari termelés 1%-kal csökkent, figyelemre méltó, hogy a visszaesés szinte teljes egészében a nem erőforrás ágazatokból származott. Más szóval, Oroszország továbbra is ki tudja bányászni föld alatti kincseit, de már nincs meg a termelési kapacitása ahhoz, hogy feldolgozza azokat és olyan árukká alakítsa, amelyek kielégítik a lakosság igényeit. A polgári ipari szektor helyzete az összeomlás szélén áll. Számos ágazat, az alapvető élelmiszertermeléstől a textiliparig és a bútoriparig olyan visszaesést tapasztal, amelyre évek óta nem volt példa. Az autóipar meredek recesszióba süllyed. A mezőgazdasági gépek és az infrastrukturális járművek gyártása gyakorlatilag leállt. A legszembetűnőbb, hogy az emberek mindennapi életét közvetlenül befolyásoló termékeket már nem állítják elő elegendő mennyiségben. Az ország erőforrásait egyre inkább kizárólag a hadigazdaságra fordítják. Ez a kép a Szovjetunió utolsó éveire emlékeztet, akkoriban a gyárak a háborús erőfeszítéseket támogatták, nem a mindennapi életet. A polcok üresek voltak. A termelés a hadseregnek, nem a népnek szólt. Ma Oroszország ugyanazon a válaszúton áll, fegyverek vagy jólét kérdése. Elina Rybakova, a Peterson Nemzetközi Gazdaságtudományi Intézet munkatársa rámutat,
hogy a háborús gazdaság már nem egyeztethető össze a polgári jóléttel. Ahogy a katonai-ipari komplexum növekszik, az emberek életminősége gyorsan romlik. Az import csökkenése az inflációval és a rubel mesterséges erősödésével párosulva pusztítja az emberek vásárlóerejét, míg az exportőrök veszteségeket szenvednek el. Még a védelmi termelés is veszíteni kezdett a lendületéből. A fémtermékek kategóriájában a termelés, amely tavaly több mint 30%-kal nőtt, novemberben 1,6%-kal esett vissza. A tankok és páncélozott járművek gyártásának növekedése az októberi 41%-os ugrás után mindössze 6,4% maradt. Más szóval, a fáradtság jelei most már ebben az ágazatban is láthatóvá válnak. Az orosz kormány eközben folyamatosan lefelé módosítja növekedési előrejelzéseit. A 2025-re vonatkozó növekedési előrejelzést, amelyet eredetileg 2,3%-ra állítottak be, az év végére 1%-ra csökkentették. A nemzetközi szervezetek még pesszimistábbak. A Világbank előrejelzése szerint az orosz gazdaság 2028-ig stagnálni fog. Janis Klug, német közgazdász kijelenti, hogy Oroszország a háború kezdete óta a leggyengébb gazdasági helyzetben van, mivel most nincsenek magas nyersanyagárak vagy fogyasztói kiadások. De mindez semmit sem jelent annak a jakudiai öregasszonynak. A Világbank 2028-as előrejelzése még messze van. Csak a módját keresi, hogy átvészelje az éjszakát anélkül, hogy megfagyna. Szóval mit csinál Putyin? Költségvetési problémák és kudarcot vallott projektek közepette Putyin megjelenik a kamerák előtt, és azt mondja, a helyi tisztviselők kudarcot vallanak. Mindenkit be kell vonniuk. Ez klasszikus orosz színház. Az áruk rossz tisztviselők. Moszkva csökkenti a finanszírozást, elszívja az erőforrásokat, költ a háborúra. Aztán, amikor válság van, a helyi kormányzót hibáztatja, miközben a jakudiai miniszter azt kiáltja, elfogyott a pénzünk. Putyin az ujját rázza ahelyett, hogy vállalná a felelősséget. Bár az orosz vezető nem vállalja a felelősséget a történtekért, az ország gazdasága az összeomlás szélén áll. A nyugati energiaszankciók súlyos csapást mértek az olajexportra, Moszkva legnagyobb bevételi forrására. Nemzetközi elemző szervezetek szerint Oroszország olajbevételei csak 2025-ben 15%-kal, 22%-kal csökkentek. Az árnyéktankerflottára nehezedő növekvő nyomás, a biztosítási akadályok és a kikötői fekete listák miatt ez a csökkenés várhatóan 2026-ban tovább mélyül. A szakértők egyetértenek abban, hogy az olajprofitok csökkenése jövőre legalább 10-15%-kal fog növekedni. A legkritikusabb pont azonban ez. A Kreml továbbra is a saját fantázia világában lévő árak alapján tervezi a költségvetését. A 2026-os szövetségi költségvetés $60 hordonkénti olajárat feltételez, de a piaci valóság egészen más. A szankciók miatt az orosz olajára jóval a globális árak alá csökkent. Ennek a mesterséges hiánynak az eredménye egy hatalmas hiány. A költségvetési hiány gyorsan megközelíti a $100 milliárd. Szóval hogyan hidalja át a Kreml ezt a hatalmas hiányt? A válasz tragikus és egyszerű. A csap elzárásával. Amikor a közkiadásokat csökkentik, az elsődleges célpontok a Moszkvától több ezer kilométerre fekvő szegény régiók. Távoli és elfeledett régiók, mint például Jukódia, Tuva és Burjacsa. A fűtéshez szükséges szénellátást elvágják. A helyi költségvetéseket felfüggesztik,
és a kórházaknak járó kifizetések késnek. Ráadásul, miközben mindez történik, a Kreml továbbra is külföldre exportálja az energiát. Áram folyik Kazahsztánba. Földgázt pumpálnak Kínába. Mert Putyin kormánya számára az igazi prioritás nem az emberek melegen tartása, hanem a devizatartalékok védelme. Moszkva szemében egy halálra fagyott állampolgár értéke jóval kevesebb, mint néhány millió dolláros banki átutalás. A bankszektort sújtotta a legjobban a válság. Az olyan intézményekre, mint a Gazprom Bank, kivetett szankciók a dolláráramlás korlátozásával destabilizálták a pénzügyi piacot. 2026-ra elkerülhetetlennek tűnik egy teljes bankválság, mivel a vállalatok a magas kamatlábak miatt nehezen tudják fizetni adósságaikat. Oroszország reál GDP-je 12%-kal elmarad a háború előtti előrejelzésektől, és fennáll a veszélye annak, hogy a gazdaság 2026-ban negatív növekedésbe süllyed. Az EU szankcióit határozatlan időre meghosszabbítják. A fejlett technológiához való hozzáférés nélkül Oroszország légi közlekedési és feldolgozóipari ágazata stagnálni fog, ami tömeges elbocsátásokhoz és a termelékenység csökkenéséhez vezet. 2026-ban Oroszország nehéz választás elé nézhet. Finanszírozza a háborút, vagy eteti a népét. Oroszország háborús gazdasága kétélű fegyver. A katonai kiadások 2025-ben elérték a 160 milliárd dollárt. Ez a GDP körülbelül 7,2%-ának felel meg, ami a szovjet korszak óta a legmagasabb szint. A védelmi ipar fellendült, munkahelyeket teremtve ebben az ágazatban. Ez a növekedés azonban nem fenntartható. A 2026-os költségvetés a háborút helyezi előtérbe, a polgári szükségletek elé, a védelmi kiadások pedig elérhetik a teljes kiadások 40%-át. Ez a militarizáció bénítja az egészségügyet, az oktatást, az infrastruktúrát és a közszolgáltatásokat. A háborús költségek csak 2025-ben meghaladták a 195 milliárd dollárt, és hasonló vagy magasabb számokat prognosztizálnak 2026-ra is. A munkaerőhiány problémája súlyosbítja a helyzetet. Több mint 500 orosz munkavállaló vesztette életét, és további milliók vándoroltak be. A gyárak a tankokat, rakétákat és harci repülőgépeket helyezik előtérbe, elhanyagolva a mindennapi fogyasztási cikkeket. Ez inflációhoz és gazdasági visszaeséshez vezet. A Carnegie Alapítvány szakértői túlmelegedésre figyelmeztetnek, ami 2026-ban stagflációhoz vezet. Oroszország súlyos demográfiai válsággal néz szembe. Lakossága 2025. januárjában 142 millióra csökkent a 2021-es 147 millióról. Az 1 millió szakképzett munkavállaló bevándorlása főként a technológiai és pénzügyi szektorban tehetségvesztéshez vezetett. A születési arány történelmileg alacsony szinten van, és 2046-ra 15 milliós csökkenést prognosztizálnak. A munkaerőhiány 2026-ban súlyosbodik. A háborús halálesetek száma meghaladja az 500 nulláet, a termelékenység pedig csökkenni fog. A GDP 1-2%-kal csökkenhet, a stagnálás és az agyelszívás pedig elkerülhetetlenné válhat. Összefoglalva, Oroszország jelenleg saját paradoxonában ragadt. Szuperhatalomnak vallja magát, de nem tud traktorokat gyártani. Azt állítja magáról, hogy energiaóriás, de nem tudja fűteni a saját embereit. A tartálygyárak túlóráznak, míg a tápszergyárak bezárnak. Jakucsa, Tuva, Altai. Ezek a régiók nem csak -56 fokos hideggel küzdenek most.
Moszkva árulása ellen is harcolnak. Winter tábornok a történelem során megvédte Oroszországot a betolakodóktól. Megállította Napóleont, megállította Hitlert, de ma Winter tábornok a Kreml legnagyobb ellenségévé vált, mert ez a hideg nem csak a földet fagyasztja meg, hanem a rezsim legitimitását is. Ahogy Oroszország belép a 2026-os évbe, éles válaszút előtt áll. Vagy továbbra is finanszírozza a háborút, és éhségre és hidegre kárhoztatja népét, vagy feladja birodalmi álmait, és megpróbálja életben tartani polgárait. De Putyin választása egyértelmű. Először a tankok, csak azután az emberek. Ezt a telet talán valahogy átvészeli generátorokkal, fatüzelésű kályhákkal, szomszédok szolidaritásával. De nem csak a hó fog elolvadni. Ez a Putyin iránti rendíthetetlen hűség már elkezdett repedezni, mint Szibéria befagyott csövei. Jakucsa mélyen fagyott csendje valójában a közeledő vihar előhírnöke. Mit gondolsz, vajon az orosz nép megbocsátja ezt a hidegárulást? Vagy nem csak a városok fagynak meg, hanem Oroszország jövője is? Várom a hozzászólásaidat. Ha látni szeretnéd, hogyan alakul a valóság, nem csak a frontvonalon, hanem Szibéria fagyos falvaiban is, iratkozz fel a Mr. Warlogra. Charlie vagyok a Mr. Warlog csapatából, maradj melegen, maradj